Gyere most, salkodom. Hatul! Így van. Köszönöm. Engem én batnak! Akkor az úrt is még balcsak. Úr legyen veled, balcsak. Nem azt mondod, engem én batnak! Fotóz! Akkor az úrt is még balcsak! Így van, balcsak. Így van. Igen! Így van, balcsak. Az úr legyen veled, mi váltsuk, szeressük egymást! Szeretjük. Mi van? Szeretjük egymást. Azt mondom, mindig azt mondom. Béla még a fotóz még balcsak! Akkor az úrt is még balcsak! Őt is. Ki az a sírt? Maga. Az itt. Itt te hívő vagy, az úr legyen velem. Szeressük, ne bántsuk egymást. Engem én bántnak, akkor az Isten is én bántsa. Ki az a sírt? Egynek, másnak. Szeressük, ne bántsuk egymást. Ez benne van. Jön, fiam, Béla! Neki a baj, ma mindenkit egész hallgat. Menjünk a haza. Dolga, fiam. Makaczik a földön nekem.